két lukból. Tehát ez az a két ív, ami a színpad két oldalában lenne megteremtve, azt tudjátok, a színpad világítóban. Van egy ilyen trülim, és akkor kilő egy esernyő, van egy trülim, és akkor kilő még egy esernyő. És utána szépen, fokozatosan van egy pitty paty, pitty paty, pitty paty, nem tudom micsoda, és kiballog egy ilyen esernyő, és munki így rajta az esernyőben, és így kipad. Nem látszik, mert ilyen az esernyő. Csak a izé, középre, és akkor a következő négy ütem pitty paty jön, akkor jön a következő, a másik lukból. Utána szép fokozatosan jönnek a többi esernyők. Onnan a közönség közül. A közönség közül is. Ezt a részt Gábor benne nem fogják tudni. Jó. Benne sok próbálnak adni. Egy részen kell tudni. És az anyag még ott van fenn a színpadon. Kilő egyik. Most leveg az anyaga. Kilőtt a másik. És jön be az esernyőt. Másik. Már jön a másik. Közben csinálnak egymással valamit. Ja. Most jön meg a kapcsolat. Most jön meg a kapcsolat. Na, most mi jön? A következő fog történni. Most ez még nem is megtörténik. Most leveg az anyag a színpad tetején, tehát van a színpad tetején. A pörgés az mindig az, hogy a, az anyag mit csinál. Mit csinál? A szakképzett felmérés. Ezt fogja csinálni. Hogy is csinálják? Megvan a... Igen, ezt fogja csinálni, amikor azt hallja, hogy... És akkor azért... És akkor az esetek itt szaladgálnak össze. Vagy szaladgálnak. Ha nem tudnak szaladgálni, akkor meg csak így remegnek. Megnézzük, hogy próbáltuk a Zsolta, és úgy elfáradt még ő is, hogy... Hogy remegni fog tudni. Ilyen volt, és azt mondja, hogy nem létezik, hogy ez 15 ember hajlandó lesz csinálni, egynél többször már próbálni. Még egyszer meg lehet csinálni, de tényleg órákon keresztül próbálni. Nem megy. Na, nézzük. Most pattyognak az esetű is kérdés. Megérnek is a szavatok. Áll.
annak a másik oldalra. Tudom. Hát az anyagos oda kerülnek, az esemültség ide kerülnek. Igen? Jó, megnézzük. És a színpadra? Nem a színpadra, hanem a színpad felüli oldalra. De az alsó térben. Tehát nem mennek fel a színpad felüli oldalra. Értem, igen. És a következő résznél pedig elkezdnek támadni az esemültségek. Lehet, hogy már nem vagytok így, mert nem figyeltek bírni. Semmiképpen, akkor így kihúzott esernyőnkkel fogtok majd menni az anyag felé. A következő képen... Ja. Igen. Na, ezt mutassuk meg, hogy akkor visszatámadnak a felhők. És akkor közben pedig majd, amikor ilyen van, akkor visszatámadnak a felhők. Most ezt tulajdonképpen úgy van, hogy ugye ott van a színpad, akkor itt van, ide jöttek a felhők közben. Ugye az esernyő volt hatalmas. És, na, és akkor, csinál. Hát azt, hogy mutatjuk, hogy vagy de ez négy ember, tehát ez nagyobb ez a dolog, és a föld tartják, ugye? Tehát nem egy ember tartja így, és van benne egy majd is meg fogjátok látni, akkor ilyen így támadnak vissza. De közben ezt az egészet állandó négy kell mozgatni. Szóval így és akkor lesz egy olyan, amikor mi van, hogy ilyen, mit mondtunk, hogy ilyen? Az, hogy mindig beakarják egyébként az esernyőket, az felhők egy ilyen harc. Meg szaladnak ki, tehát mindig és akkor összekavarodik az egész, azt mondjuk. És aztán kifutnak mindig az esernyőség, akkor megint kerültik. És az is elzélt már, hogy érvényed, mert azt mondjuk, hogy úgy érvényed, hogy pedig így kicsavarják. Kicsavarják. De közben az összes kis esernyőt ki a galatta van elbújtálva. Ha megint elkezdtük ügyögni, kidugják a kezünket, nézd már le! Szépen! És akkor olyan legközelebb az esetben, és akkor megnyugszanak, és akkor végül van meghajolni. És az, hogy nem jöjjön, hogy jöjjön, hogy jöjjön, hogy meghajolni. Na, akkor egy kezdve.
te most. Yeah.
lassan, lassan, lassan kérdete van. Számolt a fület. Oda kell melejönni, és egy hálat. Igen, köszönjük, Gábor!
Semmi baj, nem baj. Megyünk tovább, jó?